Az emberek szeretnek utazni. Kíváncsiak messzi tájakra, távoli országokra, ritka látványosságokra, meg akarják ismerni a világot. Ez a film is egy utazás során született, ám minket a szép tájak helyett az úton levő emberek érdekeltek. Hogy közelebb kerüljünk hozzájuk, az utazásnak egy már-már elfeledett formáját választottuk, a stoppolást. Célunk Velence volt. Ám magunk sem voltunk biztosak abban, hogy eljutunk odáig, mivel csak egy hét állt a rendelkezésünkre. Kertészként dolgozok egy üdülőben, mellette én a Siófoki Bányásznak az utánpótlás csapatánál 17 éves korosztálynál edzősködöm. Könnyűgépkezelő vagyok, Veszprémben fagylaltgyártnál vagyok tanulózás. Ezek kutyákat tenyésztek. Egyrészt, másrészt meg természetgyógyászattal foglalkozom. Gyári munkás vagyok. Méhészkedés a hobbi. 18 év. De ilyen szezoni munka, ez csak a halmazedés, az hazamegyek. I'm Italian. I live in Venice, downtown. I work as economist at the Venice Port Authority. I'm a psychologist. I'm 29 years old. And now we are expecting a baby. Vidámparkos voltam 30 évig. Pesten? Nem, a magán vidámparkos volt. És a váltás következett be, és azóta kamionozok. Igen. Kamiont vezetek. Az látszik. 43 éve. És már nagyon szeretném abba hagyni, de nem lehet. Seit jetzt 8 Jahren bin ich LKW-Fahrer, Fernfahrer. Ne? Ich mache nur Italienverkehr. Now I live in Belgium, big house with my youngest son, with his wife and my 3 grandchildren. In the meantime, I have 3 more from my other children. It's great. And I love it to go away, away, away. But when I come home, I want to see them immediately. My youngest son, then it was not his wife, his girlfriend, because they were not married. They lived together in Tilburg in Holland. So I said to him, I want to see my grandchildren when I come home, immediately. Shall we together look for a big house? Many land, etc. Oh yeah, that's a good idea. And just 3 weeks ago, it was beautiful there. Beautiful. The children were happy. Everybody was happy. And 3 weeks ago, I think it's 3 weeks ago or 2 weeks ago, my youngest son says to me, my wife wants divorce. So my whole dream was gone. Now I do not come home. I am now already away for this is my 11th week. It was terrible. It was like hell because everything is gone now. I told my son, you sell the house to the first owner because he wants his house back when we are going to leave or when we want to sell the house. So at the moment he is removing everything out of the house and he's selling the house back to the first owner. And now I have no house left. I have nothing at the moment. Útközben sok érdekes emberrel találkoztunk, velük beszélgettünk a stoppolásról és ennek kapcsán a bizalomról, mivel a stoppoláshoz a kölcsönös bizalom elengedhetetlen. Minket is meglepett, hogy az emberek milyen könnyen mesélnek bizalmas dolgokról. Bizalom? Bizalom. Nem sok jó. Tehát most igazából erről mi is jön eszembe. Bizalom. Ez egy olyan kérdés, ami vagy van az emberben, vagy nincs.
Bennem nem sokkal. Olyan emberi érzésnek kell lenni, ami tökéletesen működik, de az esetek több részével ez nem így van. Hát ez manapság ez igazából nem, sajnos az élet nem erről szól, mert közel az én dolgaim, a szakmámmal is, meg amivel foglalkozom, abban is tehát az emberekben igazából nem lehet megbízni, mert mondanak valamit, mond valamit, és utána teljesen ellentétesen cselekszik, valamit megígér, aztán nem veszi fel a telefont, kinyomja, kikapcsolja. Falun szerintem jobban bíznak emberek egymásban, mint városokban. De mi kell hozzá? Mondjuk biztos azért, mert falun jobban ismerik egymást. Így van, közvetlenebbek az emberek egymáshoz. A szomszéd, mindenki ismer mindenkit szinte. A nagyvárosokban meg elfutnak egymás mellett. Lehet, hogy szomszédot se ismerik. És mi is? Én valamikor, mikor srác voltam, fölvettem minden stoppost. De az a világ sajnos elmúlt bizalmi téren, mert nem tudod már, hogy kit veszel fel. Így van. Kérlek szépen, tudnák neked mesélni egy történetet. Még vidámparkos voltam, és autóbuszunk volt, abban volt berendezve, és abban húztuk, mint a célővölgyek, kócelágy, mindent. És mentem éjjel Báza-Szászvárra. Nagyon régen történt ez. Kérlek szépen, és látok egy kis katonát, szexárdál a kanyarba, stoppolt. Nem maradok. Mondom a feleségenek, hogy a gyerekek kicsik voltak, volt 3 gyerekünk akkor. Kicsik volt, mondom, mama, megállok, mondom, fölveszem katonasrác, mondom, nem elég rúgtam én is már az angyalbört, mondom, valahova vagy visszafele siet a csórikám, vagy hazafele, valahova siet, mondom, fölveszem. Lassítok, tudod, zárokból jön még elő, hogy 3-4 krapek. Ott a bizalom tudod mindjárt. Szóval nem tudod, kit veszel fel. A mi időnkben igen, tehát akkor még talán ez a bizalom dolog még jobban megvolt abban a rendszerben. Azért annyira nem kellett tartani, mint amit hallanak az emberek. Bár az az igazság, hogy szerintem ezt is a média kapja föl, mert régebben is voltak úgymond bűnesetek, meg ilyesmi, de ugye nem volt ekkora sajtója. Weil ich habe schon ein paar Mal schon im Fernsehen einen Film darüber gesehen, über Anhalter. Auch egal, als Mädchen haben sie auch mitgenommen. Es gab später auch Morde, haben sie ermordet. Und wir sind, ja. Wir sind auch früher mal auch mit, weil wir 40 Tonnen wiegen. Wir fahren vom Trento nach Wörgl mit Zug. Und dann vor 5-6 Jahren ist was im Zug passiert. Da haben sie eine Frau mitgenommen, unterwegs, als Anhalterin. Und dann, ich glaube, nächsten Tag, als wir ankamen in Wörgl, haben sie die Dame tot gefunden. Da waren 18 Fahrer am Zug. Und dann haben sie von dem 18 Fahrer alle Untersuchungshaft mitgenommen, haben sie nachgefragt. Und bis jetzt haben sie noch nicht festgestellt, wer das gewesen war. Und als ich diesen Fall gesehen habe, ich nehme keine Anhalter mit. De nem az, hogy téged kirabolnak, hanem akit fölveszel stoppost, az elaltat, kirabol, bármi lehet, érted? Tehát ez olyan dolog, hogy ez megint csak a bizalom, ugye, nem tudom. Én nem tudom, én egyszer vettem föl, mondom, egy idős nénit, őt elvittem, segítek, ahol tudok, persze. De ha a magyarhoz odamész, az biztos, hogy segíteni fog, ahol tud. Hallani mindent lehet, de így konkrétumot azt tudnám másokivel megtörténni. Én nem félelemből nem veszem föl. Én megmondom őszintén, hogy egyszerűen senki ellen semmi kifogásom nincs, de talán most az is ebben a korból magányos ember vagyok. Nem szeretem. Nem kell fárasztani.